Sziasztok, Hambalkó Rita vagyok, a Prezinél dolgozom. A titulusom az Recruitment Manager. Ez azt jelenti, hogy én vezetem azt a csapatot, akik megkeresik és kiválasztják a megfelelő szakembereket a különböző pozíciókra. Hogyan tudunk inspiráló munkakörnyezetet létrehozni a kollégák számára? Nagy nehezen, rengeteg energiát mozgósítva megtaláltok a megfelelő munkatársat. Óriási kérdés, hogyan tudjuk őt minél hosszabb távon itt tartani a cégünknél. Egy másik videóban már beszéltem arról, hogy a pénz önmagában az nem egy óriási motiváló erő, mert ugye elég hamar hozzászokunk ahhoz a számhoz, és így már nem lesz ilyen nagy hozzáadott értéke. Tehát valami olyan dolgon kell gondolkodni, ami az embereket arra motiválja, hogy ők reggel kipattanjanak az ágyból, és reggel 8-ra, 9-re, 10-re, 11-re berohanjanak a munkahelyükre. Nálunk ez úgy néz ki egyébként, hogy nincs munkaidő. Tehát nincs egy ilyen külső erős nyomás az embereken, hogy be kell érni 9-re. Ők maguktól így felkelnek, amikor felkelnek, és beérnek a munkahelyre, amikor beérnek. Feladatok vannak, határidők vannak, de mi hiszünk abban, hogy felnőtt emberekkel dolgozunk együtt, akik be tudják osztani a saját idejüket, tehát nincs szükségük egy ilyen külső korlátra, mint mondjuk egy munkaidő blokkoló óra. Azt vettük észre, hogyha szabadságot, bizalmat és ezzel együtt nagy felelősséget adunk az embereknek, akkor ők elkezdenek belülről motiváltan dolgozni. Nincs szükség ilyen külső korlátokra, mert hogyha belegondoltok, az egyetemen ugyanez volt, hogy megvolt, hogy oké, mikor kell vizsgázni, mi a vizsgaanyag, persze vannak órák, amiken részt kell venni, de van egy csomó, amin egyébként nem kell részt venni. Gyakorlatilag nálunk ugyanez a felfogás. Megvan a feladat, megvan a határidő, minden eszköz biztosítva van számodra, hogy megcsináld, hajrá, mehetsz. Az emberek kivirágoznak ettől. Ugye a korábbi videóban már említettem, hogy így mi nem állítunk a szőnyeg szélére embereket azért, mert valamit elszúrtak vagy elrontottak. Ez teremti meg azt az alaphangulatot egyébként, hogy mernek ötletelni, mernek próbálkozni, mernek gondolkodni. Ebből alakul ki az a fajta inspiráló környezet, hogy az emberek együtt gondolkodnak, egymás ötleteiből kiépítenek valami újat. Ha belegondoltok, a Prezi gyakorlatilag egy ugyanilyen ötletelésből született meg, és ma egy 250 fős startupról beszélünk. Hinni kell az emberekben. Miért is ne hinnénk az emberekben, hiszen mi magunk választottuk ki őket. Tehát mi azt mondtuk, hogy ők nagyon jók abban, ami az ő szakterületük. Innentől kezdve szabad kezet adunk nekik, hogy csinálják azt, amiben ők a legjobbak. Semmi más nem számít, csak az, hogy ők hogyan csinálják a saját dolgukat. Ez szárnyakat ad az embereknek, hogyha bizalmat kapnak. Nem mindenkinek van olyan nagy önbizalma, hogy magától tudja, hogy ő milyen klassz dolgokra képes, és nagyon sokat tud segíteni, hogyha a főnöke, a cégvezető, a munkatársak visszajelzik neki ezt, hogy figyelj, te ebben nagyon jó vagy, itt dolgozol nálunk, hajrá, nyomjad, kíváncsiak vagyunk a következő ötletedre, hogy vajon az mi lehet. Ez az a fajta dolog, amit így, ha valaki elindít egy vállalkozást, és otthon a nagy szobában összegyűjt pár embert, és elkezdenek dolgozni, ezt már te is oda tudod adni a munkatársaidnak, a bizalmat, a hitet, hogy ő tök jó benne, és neked szükséged van az ő szaktudására, és te rábízod magadat az ő szaktudására, mert hiszel abban, hogy ti együtt valami tök jó dolgot fogtok tudni csinálni. És igazándiból ez lesz az, azt gondolom, amiért majd a te cégedbe az emberek elkezdenek akarni jönni, mert hallották másoktól, hogy nálad milyen klassz dolgozni, a nappalitban például, és nem fogja őket érdekelni, hogy most te hány nullás fizetést tudsz nekik adni, hanem egyszerűen részei akarnak lenni ennek, olyan helyen akarnak dolgozni, ahol csak az számít, hogy ők mit tudnak, nem az, hogy ők most így mit szeretnek a szabadidejükben csinálni, milyen vallásúak, milyen kultúrához érzik magukat közel, hanem az a lényeg, hogy így mit tudnak tök jól. Beszéltem arról, hogy mennyire különbözőek vagyunk, nem csak azért, mert különböző a személyiségünk, hanem különböző életszakaszban vagyunk, különböző az érdeklődési körünk, különböző képességekkel születtünk a világra, stb. Nem lehet egy dolgot ráhúzni, ami mindenkinek jó lesz.
Nálunk van olyan ember, aki korán kelő, ő bejön 8-kor, ellenben 4-kor már hazamegy, mert megcsinálta az aznapi feladatát. Van olyan kollégánk, aki mondjuk ebédre jön be, és itt marad este 10-ig, mert neki ilyen a bioritmusa. Akinek gyereke van, értelemszerűen elviszi a gyerekét az óvodába, utána bejön dolgozni, majd amikor az óvodából fel kell venni, elmegy és felveszi az óvodában. Én reggel szoktam sportolni, ezért kikelek az ágyból, megcsinálom a sport dolgot, utána beérek dolgozni 10-re, itt vagyok 7-ig, és nekem ez így jó. Ha nem kell extra energiákat arra fordítania senkinek, hogy megfeleljen olyan szabályoknak, amiknek egyébként csak nagy energiabefektetések árán tud megfelelni, akkor ezek az energiák felszabadulnak, és ezt arra tudod fordítani, hogy dolgozol és a munkádban vagy aktív. Ha te 9 jössz be, 9 jössz be, ha 11-re, akkor 11-re, és nem szorongsz egyébként ezen, hogy te el fogsz késni, mert nem tudsz elkésni, mert saját magad osztod be az idődet. Azt gondolom, hogy az a legfontosabb, hogy ha te jól érzed magad, akkor vagy a leghatékonyabb, ez neked is jó, és a cégnek is jó, ahol dolgozol. A Google HR vezetőjének, László Boknak a könyvében még elég sok információt lehet egyébként ezzel kapcsolatban találni. Miért fontos az, hogy szabadságot adjunk a kollégáknak, hogy bizalmat adjunk a kollégáknak, és hogy ez mennyivel növeli meg szignifikánsan a teljesítményüket. Ugye a Google ez egy elég erősen adatorientált vállalat, tehát rengeteg statisztikai adattal támasztják alá ezeket a tapasztalataikat, úgyhogy bátran ajánlom mindenkinek, aki szeretne ebben a témában művelődni, hogy olvassatok erről egy kicsit többet.